Hozzatok édességet. Sokan vagyunk, de mégsem elegen. Holnap mindenki hozzon magával még egy embert. Sok mindent mondanak a ha-hára és az egyetemfoglalásról, de ha eljöttök, akkor élőben is megnézhetek, hogy milyen ez. Szerintem érdemes kipróbálni. Az oktatókat 65 évesen nyugdíjazzák. Schwinghammer 72. Itt a hatalom, itt lett, örvendezésre kelve, látni, megszületni, egy irányadó elvet. Hogyha tőled elved bárki azt vagy eztet, rajta szépen kérjed, szégyen nem ér téged. Vérszegény a társadalom, de vérbőségben gazdag. Látja akárhonnan minket, most jól megfingatnak. Nem keresi a jó szókat, káromkodik nagyon. Azt a hétszentségit pofám leszakad a plafon. Csattan jó nagy pofon, hangja nagyot dördül. Szereplünk egy lapon a történelem könyvből. Igen, reggel itt ébredtem, aztán délelőtt lágymányoson voltam, és most este megint itt vagyok. És mit tevékenykedtél? Lágymányoson bementünk órákra, és megpróbáltuk kommunikálni a hallgatókkal, hogy végül is mi folyik itt, mi a helyzet. És mennyire volt sikeres? A szociológia történet 2 sikeres volt. A meteorológusok azt mondták, hogy nincs ránk közük semmihez. A humánökológia előadás hallgatói közül 200 emberből csak 3 embert érdekeltünk, és nem tudom, hogy mi lett velük. Aha, és hogy mentetek be az órákra? Tehát, hogy sipadokon átihegedővel, vagy megkérdeztétek a tanárokat? Hát, oda mentünk mindig óra előtt a tanárhoz, és akkor megbeszéltük vele, hogy mit fogunk csinálni. A szociológia történet tanár annyira szimpatikus volt, hogy megfontolom éppen a fejemben, hogy járni fogok a kurzusára. Egyébként is érdekel a Pierre Bourdieu. A diákok meg olyan mosolygósak voltak, hogy ők velünk vannak. És volt olyan, aki azt mondta, hogy át is jönne majd ide? Ezt senki nem merte vállalni, de tudjuk biztos, hogy egyesek megtették. Aha, és arra gondoltatok már, hogy mondjuk a TTK-n is legyen egy ilyen hasonló egyetemfoglalás? Vagy a TTK-n? Foglaljuk el a Hogyne, persze, de egyszerre az összeset, minden egyetemet. És ez mikor várható? Most. Most, szóval az így folyamatban van. Így van. Azzal beszélgetünk, hogy jó volt a célokról beszélni. És mi történt pontosan? Most itt vagy a fórumon? Hát bent. Ja, hát beszélgettünk a célokról és a stratégiáról, és ez nagyon fontos, hogy legyen egy íve, meg mindnyáján meg tudjuk osztani az érzéseinket, meg azok is, akik most jöttek, meg azok, akik pár napja jöttek, és egyértelművé vált megint, hogy ugyanazokat akarjuk, és ugyanúgy, úgyhogy ez marha jó érzés. Mesélnél arra pár dolgot, hogy mit csináltál a mai nap folyamán? Vagy az egyetemfoglalás alatt milyen feladatokat végeztél? Persze. Most a legújabb, ami elég konkrét, sajtónyilatkozatot fogunk holnap kiadni, azt én fogom elmondani, de nem áruljuk a részleteit, mert tényleg meglepetést tervezünk, de az tök jó lesz. Egyébként meg főleg részt vettem az első napon az egyetemfoglaláson, amikor reggel 10-kor bejöttünk, hogy nyomást gyakoroljunk, de sajnos nem valósult meg az ellenállásnak köszönhetően. Tulajdonképpen azóta máshogy csináltam, csak próbáltam kitalálni, hogy mi hogyan lótúróba fogjuk össze a diákokat. És moderáltál is, jól tudom? Igen, moderáltam egy párszor a fórumokat. Soha életemben. Tényleg most vagyok itt a legelőször. Ilyen érzés? Igen, nagyon jó csapat, aranyos társaság, és tetszik maga az egésznek a fórumnak az egész mögött lévő gondolatiság. Nem maga, hogy a miért, hanem a hogyansága tetszik, érted? Hogy hogyan csináljátok ezt. Hogy leültök és beszélgettek, vagy hogy együtt vagytok, közösségbe élveztek valamit, ezt tök. Én jövőre fogok majd a gyógypedagógiára jelentkezni. A fórumra pedig, hát igazából én akkor találkoztam először ezzel, mikor még a legelső
úgymond hídfoglalást megcsináltuk, és azóta igyekszem követni az eseményeket. Most az őrségváltást mit csináljuk, úgyhogy valami közhasznú dolgot azért igyekszünk művelni. A Peti már 3 napja van itt igazából, én 4 napja. Én most fogok benne ülni először, és szerintem van esély, hogy holnap is. Én azt gondolom, hogy minden nap sikeres. Tehát nincs egy kitűzött cél, hogy mikortól lesz egy nap sikeres, én örülök, hogy itt vagyunk. Annak ellenére, hogy elég nagy az a cinizmus, amit ellenünk táplálnak, ez azt gondolom, hogy fegyver, amivel nem szabad, hogy foglalkozzunk, mert most ők nekik ez az eszköztáruk. És eleve optimista vagyok, hiszen azért vagyok itt. Hiszek abban, hogy ebből lesz valami, ha pedig mégse lesz, akkor egy eltörölhetetlen tett marad a helyébe, hogy mi ezt megcsináltuk. De abba kell bízni, hogy lesz ennek fogadatja, mert nem idióták vagyunk, hanem fiatal emberek. Következőt csinálom. Átviszem az információt a régiből az újba, hogy hatékonyabban tudjam használni. A Linum alatt összegyűlt javaslatokat, amiknek konkrét teendő van. Reggel az Alva munkacsoport munkájában vettem részt, a Facebook kezelő munkacsoportban. Én ma úgy ébredtem, hogy így benne aludtam előző nap, és utána hazamentem, és megvásároltam a flashmobhoz szükséges ilyen művészeti eszközöket. Nagyon gyorsan meg kellett rajzolni azokat a dobozokat, meg összeállítani. Aztán elmentünk megcsinálni a flashmobot 3 helyszínre. Annyiban mindenképpen nagyon-nagyon jó volt, hogy így kicsit tehát, hogy azokat az embereket, akik egyféle helyzetben ismerték meg egymást, azok most egy másik típusú helyzetben kellett, hogy együttműködjenek. Ez az összefüggő 6 pontnak volt a flashmobja, és most minden egyes pontnak lesz egy külön flashmobja, ami felhívja arra annak a pontnak a tartalmára a figyelmet, és a mondani valót így felerősíti. Történt már eddig bármilyen atrocitásot a kapuban? Ez itt a Szabad Egyetem. Itt, amit láttok. But happy really cannot go in? No, not really. Why? Because the university is not free dating. Az lenne a kérdésem, hogy azzal tisztában van, hogyha tényleg ennyi pénzt elvannak az egyetemből, akkor így gyakorlatilag nem lesz egyetem, és igazából nem lesz kapu, amit nyitva lehet tartani, nem lesz kérdés WC-ről, meg dékán helyettesekről. Megpróbálnak minket provokálni, hogy mennyire jelenthető ki az, hogy huligánok vagyunk, de mivel nem, ezért semmi nem történt, csak tudomásra vettük, hogy ez most így történt. Így pontosan az a probléma, hogy itt csak vezetőkkel lehet kommunikálni ebben az országban, és vezetők döntenek mindenről, és közben vagyunk mi, ön meg mindenki, akinek lehetnek tök más gondolatai. Ki lehet menni körbe, mert ott van egy kijárat. De utána újra bezárhatja a kaput. Csak ha ki lehet menni, akkor ennek mi értelme? Nézd, nekünk az a dolgunk, hogy az ön dolgát megnehezítsük. Ez a dolgunk. Kimondatlanul ez van. Hogy a mi dolgunkat meg kell nehezíteni. És szomorúan ebből van ez a konfliktus, ami igazából mi se tehetünk róla, önök se, de mégis itt vitatkozunk, holott nem kéne. És itt arról van szó, hogy a dékán úr is neki is van föl. Ebből mi is elvi kérdést csinálunk, hogy ne tudjanak. Igazából egyébként azért beszélgetünk önökkel, de kíváncsi vagyok véleményére például, hogy ön mit gondol erről. Ez egy kellemetlen szituációban mindannyian vagyunk. Most, hanem hogy beszélgessünk, tehát hogy én nem győzködni akarok egy jó ideje, vagy nem tudom, ezt így feltűntem. Én mindig is szerettem a hallgatókat, mindig is a hallgatókért voltam. Ilyen még sose volt itt. Én a Pesti Barnabás utcában kezdtem a működésemet, mert onnan indult a bölcső, tehát végül is innen indult, mert apukám is ide járt még 40-es években. Itt volt a bölcsészkár. Én azon vagyok nagyon ledöbbenve. Múltkor néztem egy ilyen Facebook oldalt, ami ez a Védjük meg Hoffman Rózsát című oldal, és az volt így a kiírás a Facebook oldalon, hogy védjük meg ezt a kiváló politikust vagy szakembert, nem tudom, a provokációnak felül diákság támadását, vagy valami ilyesmi szöveg. Az döbbentett meg engem a leginkább, hogy minket, diákokat, provokációnak felül diákok néven. A kis butuskák, akiket úgy becsaptak, a kis szegények, akik nem értenek hozzá, akiket úgy távolról valakik irányítgatnak, és egyszerűen fel sem merült az emberekben, és hogy mi
utána olvastunk annak, hogy mi történik ma a köz- és felsőoktatással, fel sem merült az, hogy netán saját véleményünk lehetne. Nagyon sokan minket így hallgatókat, akik itt vagyunk, hülyének néznek, azt gondolják sokan, hogy bábok vagyunk, hogy nincsen saját véleményünk, és hogy képzetlenek vagyunk. Képzetlenek, uram, nem most kellett volna tiltakozni, hanem akkor, amikor a bolonyai rendszert bevezették. De akkor még általános és középiskolában jártunk. Én akkor középiskolában voltam, azt kérem, hogy ne kérje rajtam számon. Egyébként apukám mondta annak idején, mikor hát ő 43-ban végzett itt, akkor itt volt még a Műszaki Egyetem, a TTK, meg stb. Ez volt a pázmány. Akkor úgy tüntettek, rendőrök akkor sem jöhettek be, hogy ott a Puskin utcánál a feneküket, a csupasz feneküket mutatták a rendőröknek, a hallgatók. És nem jöhettek be a rendőrök. Tehát ez volt a tüntetés akkor. Itt vagyunk az egyetemen, hajnali 2 múlt, és még mindig nincs kaja. Itt ülnek az éhes emberek, és nincsen kaja.